benned, s magamban téged óvlak, ameddig célja volna még velünk a fönnvalónak. Az emlékezet borostyán kövében nekem ma is az vagy, aki voltál. Noha tudom, tudnom kellene, hogy más lettél, változtál, alakultál, ahogy változtam én is. Jól lehet, mint szakadt filmen az utolsó kocka, kényszerül megáll a képvele. Rám is üttél belső homlokon. S noha minden végleges nélküled, úgy fontolgatom a régi kétséget, mintha egy mondatban, sok töprengés után, rossz helyre tettem volna a zárót. Ez a beékelt mondat most már a sorsom. Minden, ami valóban megesett. Ami után talán nem is én fogom kitenni azt a második zárót. Mint a Mont Blanc csúcsán a jég, minek nem árt se nap, se szél, csöndes szívem többé nem ég, nem bántja újabb szenvedély. Körültem csillagmiriád, versenyt kacérkodik ragyog, fejemre szórja sugarát, azért még föl nem olvadok. De néha csöndes éjszakán, elálmodozva, egyedül, múlt ifjúság tündér taván hattyúi képet fölmerül. És akkor még szívem kigyúl, mint hosszú téli éjjele, Mont Blanc örök hava, a túl, a fölkelő nap megjelen. Mióta készülök, hogy elmondjam neked, szerelmem rejtett csillagrend. Egy képben csak talán, s csupán a lényeg. De nyüzsgős, áradó vagy bennem, mint a lét. És néha meg olyan, oly biztos és örök, mint kőben a megkövesült csigaház. A holtól círmos éj mozdul fejünk fölött, s röppenve zizzenő kisálmunk. S még mindig nem tudom elmondani neked, mit is jelent az nékem, hogyha dolgozom, óvó tekinteted érzem kezem fele. Hasonlat mit sem ér. Felötlik, s eldobom, s holnap az egészet újra kezdem, mert annyit érek én, amennyit ér a szó versenben, s mert ez addig izgat engem, míg csont marad belőlem, s néhány hajcsomó. Én is értem, hosszú volt a nap. Mit mondjak még? A tárgyak összenéznek, s téged dicsérnek. Zenges fél cukordarab az asztalon, és csöpje hull a mézle, s mint színarany golyó ragyog a terítőn, s magától csendül egy üres vizes pohár. Boldog, mert vélem én, s talán lesz még időm, hogy elmondjam milyen, mikor jöttödre vár. Az álom hullongó sötétje megmegéri, elszáll, majd visszatér a homlokodra. Álmos szemed búcsúzva még felémint, hajad kibomlik, szétterül dobogva, s elalsz. Villád hosszú árnya lebben, kezed párnámra hullik, elalvó nyírfa áll. De benned alszom én is,
nem vagy más világ. S idáig hallom én, hogy változik a sok, rejtelmes, vékony, bölcs vonal hűs tenyeredben. Már vénülő kezemmel fogom meg a kezedet, már vénülő szememmel őrizem a szemedet. Világok pusztulásán ősi vad, kit rettenet űz, érkeztem meg hozzád, s várok riadtan veled. Már vénülő kezemmel fogom meg a kezedet, már vénülő szememmel őrizem a szemedet. Nem tudom miért, meddig maradok meg még neked, de a kezedet fogom, és őrizem a szemedet. Én vélet tenném, ha lehetne. Vélet bomlanék e földbe. Takarózzék ölelésünkből az utolsó béke. Érted, még egyszer tél lesz. Érted, megszületik végre. Aranyágba kivirágzik a Golgotának vére. Milyen volt szőkesége? Nem tudom már. De azt tudom, hogy szőkék a mezők, ha dús kalásszal jön a sárguló nyár. E szőkességben újra érzem. Milyen volt szeme kéke? Nem tudom már. De ősszel, ha kinyílnak az egek, a szeptemberi bágyott búcsúzónál szeme színére visszarévedek. Milyen volt hangja sejme, sem tudom már, de tavaszodván, ha sóhajt a rét, úgy érzem, Anna meleg szava szól át egy tavaszból, mely messze, mint az ég. Elmentél 30 éve, és még mindig szeretlek. Emlékszel csókjaimra még halott ajkadon? 8 gyermeket akartunk, de végül csupán egy lett. Az emigránsok léte csupa nyomor és sirály. Szerelmünk sziklakő volt. Nem virágág, mely fonnyad. Nem változott, nem gyengült 15 év alatt. Pedig a párzást durva marcangolásnak mondtad, és gyűlölted, ezért csak ritkán zavartalak. De egyszer haldoklásod előtt alig egy héttel oly szorosan öleltél karod köré az éjjel, hogy megpróbáltam. Csupa ráksebb volt már a testet. Nem értem. Túlvilági gyönyörűség. Lihegted, és rögtön elaludtál. Föltérdeltem az ágyra. Először volt így. Sírtam. Először és utoljára. Létem, ha végleg lemerült, ki imád tücsök hegedűt? Lángot kilehel deres ágra, ki feszül föl a szivárványra? Lágyhantó mezővé a sziklacsípőket kiöleli sírva,
kibecész falban megerett hajakat, verőereket, és dult hiteknek kicsoda állít káromkodásból katedrálist. Létem, ha végleg lemerül, kirettenti a keselyű, s kiviszi át, fogában tartva, a szerelme a túlsó partra. Thank you.